And we now have Andrea Dobrisberger in Obstacle 5, the Ineos Grenadier Water Obstacle. Andrea Dobrisberger megmutatja azért, hogy mi újság itt a hídnál a víznél. Komoly rutinnal a hölgy. Hungary, 20th of June 2026. Végtelenül Category szimpatikus sportember, imádja Szilvásváradot, imádja a lipicai fajtát, nagyon szeret itt versenyezni. Marathon driving obstacle number 5, Andrea Dobrisberger. And we have a time for Andras Dobrovic in obstacle number 4, the Silversvarad Stud obstacle, a time of 42.98, very fast, 42.98. 42.98 a 4-es számú akadálynál Dobrovic Andrásnak, nem vesz vissza a tempóból. Úgy tűnik, hogy a 4. akadály is megvan számára, és nagyon gyorsan. Bár a 2-es számú akadálynál a csehfiú gyorsabb volt nála. Pap János is időközben köszönhetjük, aki majd a 4-esek között fog indulni Medvegyesi Kanca fogatával, de még ő is